Szóval nem egyedül dolgozok. Egy példát mondok, hogy veszek föl embereket. Új pénztárost vettem föl, meghirdettem a pénztáros, jött egy kislány, én nem volt kedvem, minden emberrel én tárgyalok mindig. Tehát fölveszek, nekem 30 emberem van az üzletben, másik 30 a diósban. Tehát minden emberrel én tárgyalok. Bejön a kislány, nem volt kedvem, el voltam foglalva, mondom a főkönyvelőmnek, nézzétek már meg, hogy tud a pénztárgépet kezelni, meg minden. Próbálják, oda jön hozzám, azt mondja, főnök, bajban, mondom, mi? Hát ez nem ért semmihez. Mondom, hogy? Mondtam neki, a pénztárgépet tudod kezelni? Szóval nem, de ha megmutatják, megtanulom. Oda vittem a komputerhez, tudod kezelni a komputert? Szóval nem, de ha megmutatják, megtanulom. Oda vittem a kislány, idefén kislány. Én fölveszem magát. Így nézett. Nekem az, hogy ha megmutatják, megtanulom, mindennél többet ér. Én fölveszem magát 1 hónapig. Ha 1 hónap alatt megtanulja, marad nálam. Ez a lány 3 éve van nálam.